A déli órákban, árnyékban akár a 35 fokot is elérheti a hőmérséklet. Ennek ellenére elég sokan kilátogatnak ide a szabadkai kiserdőbe. Viszont itt a köztéri csapok egyike sem üzemel. Mondta a kolléganőnk Radákovics Huszta Orsolya, amikor július 11-én a kánikuláról forgatott. Ennek apropóján próbált médiaházunk utána járni annak, hogy vajon mi lehet az oka annak, hogy szárazak a csapok. A futók előszeretettel edzenek a sétaerdőben, és értetlenül álltak a probléma előtt. Itt az erdőben, ahol 3-4 csap van, és mondjuk a 21. században egy csapot fenntartani nem hiszem, hogy olyan nagy ügy, azért zavaró, mert nem csak mi futunk itt nagyon sok több rekreatív futó van, aki nem a tróntagja, de hát egyszerűen kijárnak, vagy sétálnak, vagy csak gyorsabban lépkednek, vagy valami, és azért a víz jó jönne ugye nekik. Hosszú ideig, egy hetekig nem volt arróban, és ez elég hiányzó, mert azért akik edzenek, azok megszokták, hogy itt kicsit megmosdanak, és felfrissülnek, megisznak, hát ez így macera. A sétaerdei helyi közösség tanácselnöke elmondta, hogy rendszeresen érkeztek hozzájuk panasszal a lakosok a probléma miatt. Szerinte a fő gondot az okozza, hogy illetéktelenek eltulajdonítják a vízórákat a területről, amelyeket már kétszer pótoltak. Mi smo uspeli da preko zavoda za izgradnju opet u saradnju sa vodovodom postavimo novi vodomer da zakatančimo. Sad je više nemoguće doći do njega. Postavili su nove česme i mi se nadamo da će danas u popodnevnim časovima građani koji šetaju po Dudovoj šumi imati vodu. A víz a három csap közül kettőből ott jártunkkor már a hétfő délelőtti órákban folyt. Szabadka város építési igazgatóságának vezetője Blau Péter elmondta, az új vízórák beszerzése időigényes feladat, ezért nem tudták rögtön orvosolni a problémát. Hozzátette, most lelakatolták a sachtokat. Nekünk, mint közvállalatnak meg kell rendelni a vízórát, mivel a vízórát az csak a vízművek tudják felszerelni, mi nem tudunk szabad piacon venni, úgyhogy nekünk egy kicsit gondunk van, még lekérjük a pénzt, ez egy kicsit folyamatban több időt vesz igénybe, de viszont a vízművek nagyon előzetesek voltak, és kérésemre még pénteken felszerelték az új vízórát, úgyhogy beindult a rendszer. Egy vízóra megvásárlása 20 ezer dinárba kerül. Használt fémként az értéke csupán 1000 dinár. Az eltulajdonítása hatalmas károkat okoz. A séterdőben tehát újra van víz a csapokban, az odajárók nagy örömére.